Sziasztok! Üdvözlöm titeket a Pukta Aranykanál receptversenyének a döntőjén. Én már itt vagyok, mellettem pedig Orsi lázasan készíti a majdnem bajnok recepteket, ugyanis az összes beküldött recept közül már kiválasztott a zsűri 3-at, ezek készülnek most itt mellettem, és a 3-at majd, hogyha elkészültek és megkóstoltuk, akkor ugye kiderül, hogy ki az az egy, aki megnyeri az aranykanalat, ami ebben az esetben nem csak egy kis szólásmondás, hanem ez egy tényleg aranyozott kanál, de hogy mit kell erről tudni, azt mind megtudjuk egy picikét később. Most Orsit kérdezem először, hogy mi történik itt, Orsi. Sziasztok! Éppen készítem a 3 első helyzetnek a kiválasztott desszertjét. Ez lesz már az utolsó befejező művelet, ez az egyik tortának a krémje. Úgyhogy... Szabad esetleg nyalintani? Ó, persze. Vagy ez az, ami megy a tortába? Mondjuk barátok közt vagyunk. Kis ujjal lehet, tiszta. Vagy a rókrém, maszkát, tejszínhal, szeretet, jóklet. Nagyon-nagyon finom. A receptverseny 1 hónapig tartott. Mindenféle recept érkezett a fagylaltól a tortáig, de azért el kell mondani, hogy az egyszerűbb receptek, a gyorsan összeállítható, nagyon csokis, még csokisabb, még annál is csokisabb receptek voltak a legnépszerűbbek, de azt gondolom, hogy mindegyik nagyon jól elkészíthető, és bárki kipróbálhatja otthon az összes receptet, ami felkerült a kuktára. Ez a 3 desszert, mind a 3 izgalmas, mind a 3-ban van valami olyan kis különleges csavar, ami miatt egyedi lehet ez a desszert. Kíváncsian várom. Semmit nem kóstoltam még, semmilyen alapanyagot nem kóstoltam, nem nyalogattam bele, pont amiatt, hogy ne befolyásoljon ez engem. Majd a végén nézzük meg, hogy milyenek. Ez az első díj, az első Aranykanál verseny győztesének a díja, ami egy bronzból készült aranyozott kanál, teljesen egyedi és megismételhetetlen. A technika is egy olyan technológia, ami viaszveszejtéses öntés, tehát egyszerű, és a következő az csak hasonló lehet hozzá. Ma, amikor itt közben a stúdióban készülnek a sütemények, és mindent átjár a csokoládé illat, akkor hát igazából arra gondolok, hogy nem lesz könnyű dolgunk, hogy kiválasztjuk azt az egyet, mert hogy illatra már mindegyik tökéletes. Úgyhogy szerintem most jön a zsűrinek egyben a legnehezebb, de a legédesebb pillanata is, amikor ugye kiválasztjuk az Aranykanál díj nyertesét. Szia, Orsi, időközben visszanéztem hozzá, most már majdnem kész, hogy minden, és nézd, milyen rutinos vagyok. Most már hoztam egy kis kanalat, hogy megnézzem, hogy mit csinálsz, mert olyan jó illata van. Hát ez csak csoki és tejszín. Mesélj az eddigi tapasztalatokról, most már azért majdnem kész vagyunk teljesen. Nagyon-nagyon jók lettek szerintem, az illatuk is elég jó, viszont egyetlen egy dolog van, amiben szőrös szívű vagyok, és nincs kompromisszum, az pedig az, hogy az alapanyagok igenis jók legyenek, és a margarin az annyira nem elfogadott nálam. Margarin. Úgyhogy no margarin, csak is vaj. Hogyha lehet, persze ez azért háztartás válogatja meg a pénztárca, de hogyha lehetőség van rá, akkor vajat használjunk. Tehát akkor, ha jól értem, akkor önkényűleg fogtál egy receptet és kicserélted benne a margarint vajra. Igen, úgyhogy így is ajánlanám tovább, hogyha valaki ezt otthon elkészíti, akkor vajjal tök más lesz az íz, de teljesen más határokat mozgat. Na de hogy milyen is ez az íz, az pedig hamarosan kiderül.